az a baj, most ő is beszart amúgy. Most biztos lehetsz benne, hogy valamit módosít. Hogy ez így nem lehet. Mert amúgy rajta volt a szuperdémonjain, rajta volt a taunt, szóval mindenképp azt támadjuk mi is. Szerintem most azt tudja, hogy valahogy leszette róla, mert hát az... Kíváncsi leszek. Na, mi ez? Ez a másik haverja, ez aki izébb volt. Mert tudod, mindig fölcseréli, hogy először én kezdek az egyik ellen, a következő körben meg fölcseréli a sorrendet. Nem baj, most a tiéd lemérgezik, meg minden, de nem baj. A Leroy megöli a 300-asat, ölte meg. Nem baj, nem lesz gond. És taunt van a 4000-esen, ott a szopó, és ott a szopó a másik 4000-esen. És vége, nyertünk. Win. Ez win, geci. Úristen! Faszapó! Pedig milyen lényei voltak? Még van 3 élete, bazd meg. Nem hiszem el. És még él, bazd meg. Nem baj, mert kettőből kétszer megkurtuk. És akkor most kell okosnak lenni, bazd meg. Hogy ne baszódjunk meg. Nem tudom, melyiket kéne baszni. Nem igazán akarok semmit módosítani már megint. Hát most már nagyon én se, szóval igen. Ugyanezzel megkurtuk kettőből kétszer a 3000 életeset. Tehát akkor csak bejön harmadjára is. Igen, én is úgy vagyok vele, hogy most már nagyon nem. Nem kell nagyon. Magnetic Wind Fury, ez a Mecca. Ezek. Van még egy Leroyom. Egy harmadik. Azt ne vedd meg, mert akkor kitriplázza. Az megvettem. Az nem jó, mert akkor a kettőből lesz. Nem jó. Azt nem szabadott volna megvenni. Nem baj, kipörgetem, hát ha van még egy, akkor az gyorsan oda passzol. Gyorsan pörgetek. Hát ha... Vagy ha a mérgező is jó amúgy. Ez ad egy taunt. Melyik a mérgező, azt honnan tudom? Egy ilyen zöld köcsög van rajta. Egy ilyen zöld lófasz. Itt van. Adok egy mérgezőt, jó? Gyorsan. Helyette. Ott van. Jó, megvan. Az azért jó. Egynek, ha úgy van. Na, kíváncsi vagyok, geci. Ez most én vagyok? Ja, ez most én vagyok. Ez most te vagy? Sajnos lemérgezte az izét. Nem baj, megölted a 200-asát, az jó. Jó, az most így... Hát, jó. És most jön a nyom... Uff, basz meg, mi lényei van. 2 csípett a szarjával. Most meg fog enni minket. Ne. Kurva anyját. Nem hiszem el, Gaci, és megbasz minket! 30-as sebet. Kurva élet. Rohadjon meg. Basszus. Mi volt a... Vár, nem is értem, mi a fasz volt a gond.